faluházán éppen a tanácsosok kupactanácsot ültek, összedugták a fejüket, úgy tanácskoztak. Bekopogottak csak. És ő letette a tököt, kis asztal közepére. Leültek, és elkezdtek tanácskodni. Ugyan bizony mi lehet. Oda mentek, megszagolgatták. Megforgatták. Találgatták, hogy ugyan bizony mi lehet. Hát jött az első, megszólal. Kacsatojás, mondta az első. Jött a következő. Ez bizony víz tojás. Mondta a második okosabb. Jött a következő. Ez bizony krokodil tojás. Krokodil tojás. De jött ám a következő is. Réce tojás, mondta a következő. Liba tojás, mondta a következő. Ez bizony sárgány tojás. Sárgány tojás, mondta a következő. Virág tojás. Igen, ám, de volt a faluban egy okos fiú. Nem hiába voltál okos, befogta a kötöt, szagolgatta, nézegette, és egyszer csak felkiáltott. Ez ám egy csikó tojás. Ez ám egy csikortojás, mert azt tudni kell, hogy ez a bíró sokáig eljárt a nagyvilágba, és látott már csikót. A faluban nem volt csak tején. Csikót még senki nem ismerte, így hát a bíró azt gondolta, hogy ez egy csikótojás. Visszatette az asztalkára, és elkezdett tanácskodni, hogy mi legyen ezzel a csikótojással. De nem hiába voltál okos ez a bíró. Kitalálta, hogy ezt a tojást bizony Ezt a tojást ki kell költeni. kitölteni. Na de hát gondolkoztak tovább, ugyan ki fogja kitölteni ezt a csikótojást. De hát a bíró nem hiába voltál okos. Elment szépen be a nagy angyal padlásáról, elővette egy kosarat, elvette, kitette a faluháza elé, beletette a tojást, faluháza elé, és a tojást elkezdték el. Hát elsőként ráült a ült hűségesen, és amikor elfáradt, akkor jött a következő tanács. Ült hűségesen, könyökölt azon a csikortojáson. Csak nem fizette lesz a csikori visszaköltést. És így szépen sorba kertegették a csikortojást. Ment a következő. Ült, könyökölt azon a tojáson. Csak nem fizette lesz a csikor. És ment a következő. Mentek sorjába, sorjába. Igen ám, menjen a következő, meg kihűl a tojás. Igen ám, de ott szállt a történet. Szomszéd faluban elkezdtek megszállni. Összetudták a fejüket, összesúgtak, hogy mekkora szégyen, hogy a Rákóczi bíró háza előtt ott ülnek a csikótojású reggeltől estig. Még a kerítésig, a szomszéd falu határa kerítésig elmentek. Ott nevettek a Rákóczi tanácsosokon meg a bíron. Na de hát, amikor már kiment az utolsó tanácsos is, akkor ment a bíró, hát nézte, ez a tojás
tojásmárra fog kikelni, és rettenetesen elvisel. Igen ám, de közben észrevette, hogy a szomszéd faluban plegykálkodnak. De közben a tojás elkezdett büdösödni. Olyan zápszak volt már a környéken, hogy a szomszéd csúfolódók is elmentek a falunak a másik végére. Figyelj ám, de ez az okos bíró, nem hiába voltál okos. Kitalálta ő, hogy mi lett ezzel a tojással. Gondoltam, megfogja, és megurítják a szomszéd faluba. Mentek a tanácsosok, elkezdték gyújtani a tojást. Hadd legyen büdösség, ha már milyen szúrás. A szomszéd faluba meg el nem tudták gondolni, hogy hajtják a narkotik bíró, hova tudja vinni a falut. Amikor beléptek a gyógyszerekre, akkor a bíró a tojást szépen megurította a szomszéd. De éppen a falu szélén volt egy bokor. Abban a bokorban volt egy kis Jussi. A Jussi megijedt, és elkezdett szaladni. Felkiáltott a falu népe. Arra kis Csikó! De itt még nincs vége a mesének. Mert már ugyan nem kis Csikó volt, és utolsóan nézték azt a nyulat, és nagy szomorúan jöttek visszafelé. Nagy volt ám a szomorúság. Se Csikó, se tojás. Na de hát, nem hiába volt okos bíró a bíró. Megkereste az élete párját, és azt mondta,